Kedves tévénézők! Ma a következő műsorral készültünk önöknek. Először a horgászok taggyűlésére látogatunk el, majd megnézzük az első osztályba való beiratkozást. Ellátogatunk a Hurban-Wien borversenyre is. Majd a Szlovák Vöröskereszt taggyűlésének hangulatába vezetjük be önöket, végül pedig megünnepeljük a pedagógus napot. A programunkat már ismerik, maradjanak velünk, jó szórakozást kívánunk! ...2024. április 13-án a helyi horgászok az Ógyallai Kulturális Központ nagytermében gyűltek össze éves taggyűlésükre. Először a megnyitó következett, majd utána egy perces néma csenddel emlékeztek meg az előző időszakban elhunyt halászokról. Gabriel Keszeg, a szervezet elnöke tartott beszámolót a bizottság tevékenységéről. A 2023-as évre vonatkozó vezetői jelentést Zuzana Gyurcsovicsová ismertette. Az állománytelepítésről és a fogásokról szóló beszámolóból mindenki megtudhatta, hogy a tavaszi állománytelepítés már megkezdődött, és további halak szállítása várható. Március 16-án került sor a tavaszi telepítések első szakaszára ezeken a területeken. Bajcskavics-bánya, Újnegyed, Farkasd és Bagota. Összesen közel 2000 kg K2 keltető halat telepítettek. Április 13-án a második szakaszra került sor az alábbi területeken. Bagottai Kavics-bánya, Konkoly, Ellető, Pálmajor, Ímely és Martos. Összesen 7000 kg K3 pontykeltető halat telepítettek. A fent említett halászterületek 28 napig zárva lesznek. A tervezett nyitás május 11-én reggel 4 órakor lesz. A hagyományos felnőtteknek és gyermekeknek szóló nyilvános versenyt 2024. május 1-én rendezték meg a Bágerosnál Bagotán. Az ülés megbeszéléssel folytatódott, ahol Peter Závodszky polgármester szólalt fel, aki rámutatott a város és a halászok közötti jó együttműködésre. Arra kérte a horgászokat, hogy jobban figyeljék a tavak környékét, továbbá köszönetet mondott azoknak a halászoknak, akik részt vettek a bagotai és a konkoli tavak partjának tisztításában és takarításában. Vita alakult ki a bagotai Bágerosnál lévő félszigeten, a személygépjárművek kitiltása körül. Sok látogató visszaél ezzel a területtel, valamint nem viseltetik tisztelettel a természettel és a halászok tulajdonával szemben. Minden horgásznak jó közérzetet és csodálatos horgászélményeket kívánunk. Ja som sa vám v prvom rade chcel poďakovať za vašu už x-ročnú činnosť, kde nás velegujete tieto vodné toky, ktoré myslím si, že najmä v súčasnej dobe klimatických zmien zohrávajú veľmi dôležitú úlohu a tým, že sa o ne vy staráte, takže nám ich zachovávať aj pre ďalšie generácie, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem aj vedeniu vášho zväzu za to, že veľmi iniciatívne neustále hľadá a zapája sa do rôznych víziev, aby stále pre organizáciu, pre vás rybárov stále niečo získala, či už ako teraz ten čln, alebo aj v rámci financií na úpravu alebo zachovanie týchto rybníkov a vodných tokov. A dúfam, že budú v tom pokračovať. My na meste sme im vždy maximálne nápomocní. Vy, keď takto chodíte, naozaj máte prehľad o tých miestach. Keď zbadáte, aj keď neuvidíte niekoho, kto tam vyváža, ale zbadáte, že tam je niečo vyložené. Dajte nám ľudí, dajte vedieť mestskej policii. Oni hneď idú, hneď to zmapujú a nám je jednoduchšie, pokiaľ ja tam pošlem pracovníkov úseku služieb,
aby to odstránili malú kôpku, ako keď sa tam urobí obrovská kopa. Bo viete, ako sa hovorí, malá kopa pýta viac, takže keď tam bude malá kopa a ďalší ide okolo, a však tam nesmiete, tak vyložím aj to svoje. Viete, je to všetko nezodpovednosti ľudí. Po tretie, úspešnosť našich členov za rok 2023. Celkovo sme mali členov 739. Naši členovia chytili za rok 2023 týchto 730 6684 kusov rýb v celkovej váhe 11 640 kg. Máme tu také perličky. Tu sa, ako keď robíme tú sumarizáciu úlovkov, stále sa tam navyšuje. Viacej rybárov máme, ktorí už chytili nad 100 kg. Ja im gratulujem. Tak, aby ste boli oboznámení. Na prvom mieste 137 kg, na druhom 123, 122, 110, 110, 105, 100. Takže stále sa to navyšuje, že naši rybári, akí sú úspešní a ako vedia dobre robiť. Rád by som dal hlasovať na návrh pána hospodára, takže tú brigádu, že by sme zvýšili z 20 eur na 30. Kto je za? Takže schválujeme. Ďakujem. Je to schválené, väčšina. Užijeme se, možno. Április 11-én, 12-én és 13-án Ógyallán beiratkozásra került sor a város alapiskoláiba. Feldíszített kerítések, épületek, folyosók fogadták a leendő első osztályosokat, akik szüleikkel együtt érkeztek az első nagy megmérettetésükre. A szülők talán jobban aggódtak, mint a gyerekek, de az elsődleges idegesség után mindenki mosolygott és izgatott volt. Először a tanárok kitöltötték a szükséges nyomtatványokat, majd a különböző állomásokra vezették a gyerekeket, hogy játékos formában megtudják, mit tanultak az óvodában. Az érkező első osztályosok vidáman rajzoltak, számoltak, írtak, színeztek és szavaltak. Ezután a pedagógusok megállapították, hogy a gyermekek jól felkészültek, és szeptember elején megkezdhetik az iskolát. Baráti hangulatban teltek a szülőkkel folytatott beszélgetések is. A szülők megismerkedhettek az iskola működésével, az iskolai klubbal és az iskolai menzával. 2024. április 15-ig összesen 52 új első osztályos tanuló iratkozott be a két alapiskolába, ebből 31 a szlovák és 21 magyar alapiskolába. Minden gyermek nem csak egy kis ajándékot vitt haza emlékül az első nagy iskolai napjáról, hanem kellemes érzéseket is az iskolai környezetből. Minden újonnan érkező elsősnek sok sikert, örömet és elégedettséget kívánunk az iskolapadban. Április 12-én az Ógyallai Szőlészek és Borászok Polgári Társulása Ógyalla városával együttműködve szervezte meg 17. alkalommal a Hurban Wien 2024 borversenyt, amely egyben az ógyallai borvidék borainak versenye is. Borminták gyűjtése már az előző nap megkezdődött. A szervezők nagy örömére 112 minta gyűlt össze a teljes ógyallai borvidékről, 10 települést képviselve. Elsőként a polgári társulás elnöke, Pajdörö Lagyislav Valach vette át a szót. A legfőbb küldetése és célja, hogy ösztönözze a bortermelőket és a borászokat a szőlővel és a végtermékkel való intenzívebb, minőségileg magasabb szintű törődésre,
azaz a minőségi, s különösen a fajta, valamint a borvidékünkre jellemző márkaborok előállítására. Fontos feladat továbbá versenymintás borok igazságos és objektív értékelése, valamint a helyi termelők borászati tevékenységének népszerűsítése a nagy közönség szemében. A Urban Vin célja az is, hogy megpróbáljuk megőrizni a szőlőtermesztés, bortermelés és a borfogyasztás kultúrájának örökségét. Fő erőfeszítések közé tartozik a borok értékelése és összehasonlítása, valamint az, hogy a borkedvelők élvezhessék a királyi ital tiszta megjelenését, gyönyörű színét, mámorító illatát és egyedülálló ízét, amely a szőlőtermelő és a borász művészetét és munkáját, a naperejét, a föld kegyelmét, nem utolsó sorban a szakemberek, valamint a nagy közönség közötti tapasztalatcserét. A polgármester köszöntötte a szakértői bizottságok minden tagját a városban, és kellemes vizuális, szaglásbeli és ízlelésbeli élményt kívánt az értékelésre váró borokhoz. Ezúttal 2 egyenként 5 tagú bizottságban zajlott a kóstolás. Ennek a kóstolóbizottságnak a fővédnöke professzor Karvai Marián volt. A bírálóknak nem volt könnyű dolguk, de a 112 minta jelentette kihívást, remekül megoldották. A nap végére így már egyértelmű volt az eredmény, de az értékelésre a második napon, április 13-án került sor. Az abszolút győztes Bernát Sándor lett a Muscat Gold 2023-mal, amely 93 pontot ért el, és a polgármester díját is hazavihette. Sesták Zoltán mérnök kapta meg a bajnoki címet a Chardonnay 2023-mal 89,33 ponttal. Fehér borok rangsora. Első helyezés Hibernal 2023 Pavol Zelenák. Második helyezés Burgundi Fehér 2023 Sesták Zoltán mérnök. Harmadik helyezés az olasz Riesling 2023 Weinrauch Péter. Vörös borok rangsora. Első hely Svetova Vrinyecke 2021 a Kecskés pincészetből. Második hely Duna 2022 Gacsal László bora. Harmadik helyen végzett a Kék Frankos 2023 Mário Hebelka. Első helyezést ért el a kevert fehér borok kategóriában Zelenák Pavol, első helyet ért el Stefan Kecskés a kevert vörös borok kategóriában. A statisztikából még mindig kivehető, hogy a 112 benyújtott mintából mindössze 12 minta nem nyert díjat. Az aranysában 26 minta kapott helyet, 51 minta ezüst és 23 minta bronz minősítéssel végzett. A díjátadást finom gulyás vacsora követte. Ezután jöhetett a várva várt kóstoló. Először a győztes bor, majd a bajnokbor, majd egy újabb és újabb. Minél több nemes bort ismerünk meg, annál inkább rájövünk, hogy valójában milyen csodák. My sme obyvateľe rozmýšľali, že čo pri vás tak možno potešilo. Takúto malú pozornosť vám dneska sme chceli odovzdať. Menej myslím, že nie, lebo je to krásne, číre vínko. Nech sa páči, povedzte si číslo 5. Dobre, krúžku vieme na 5.
určitá vzorka a tam sa máme nejak naladiť. Nie je dobré, keď je to elitné víno, že je to 91, 2 bodov, ale určite nie je dobré ani to, keď je to nejaké vadné víno. Takže tým, že to pripravovali, gratulujem, je to strieborná vzorka, takže gratulujem. Vám sa chcem poďakovať všetkým za to, že napriek rôznym ťažkostiam ešte stále sa snažíte udržať v tomto regióne pestovanie viniča a prípravu alebo výrobu vína a nezanikne to, dúfam, a odovzdáte to aj tej ďalšej, mladšej generácii. Tak verím tomu, že sa to u nás udrží aj vďaka vám, aj vďaka občianskému združeniu, ktoré tu vlastne kvôli tomu vzniklo, aby sa tieto tradície a výroba vín vlastne uchovala. Minden pedagógus küldetéséhez tartozik a szenvedély, valamint a hajlandóság arra, hogy a világról szóló tudást átadja. Elsősorban azért a lehetőségért, hogy ezt a világot jobbá és szebbé tegye. Hisszük, hogy napjainkban az egész társadalom teljes mértékben tudatában van a tanárok pótolhatatlan szerepének, elsősorban a jövő generációinak alakításában, és a tanárok végre megkapják a megérdemelt elismerést.
Ebből az alkalomból egy kis ünnepségre került sor a városi hivatal tárgyalótermében, ahol összegyűltek a helyi iskolák igazgatói, valamint az általuk díjra jelölt pedagógusok. Ezt az erkölcsi kitüntetést a polgármester úr kezéből a következő pedagógusok vehették át. Legelőször a Konkoli téri szlovák alapiskola igazgatója 2 pedagógust jelölt a díjra a sok éves, sikeres nevelő munkáért. Magiszter Henrietta Kecskésová, angol nyelv és irodalom szakos tanárnőt, valamint Pajdörö Renáta Benyekovát, aki ebben az iskolában dolgozik, iskolai gyógypedagógusként. Feszti Árpád, magyar tanítási nyelvű alapiskola igazgatója, a sok éves sikeres oktatási munkáért járó díjra 2 pedagógust javasolt. Magiszter Babarci Évát, aki az iskola első osztályos tanulóit tanítja, valamint magiszter Fekecs Zitát, aki szlovák nyelvet és irodalmat, etikát és technikát tanít. Az Újnegyedi óvoda igazgatónője javasolta, hogy a pedagógus nap alkalmából kitüntetést adományozzanak Beata Záhorec óvónőnek, az óvodai nevelésben tanúsított aktív és kreatív pedagógiai hozzáállásáért. Majd az Ógyallai Művészeti Alapiskola igazgatója javasolta, hogy az iskola tanárát, magiszter Beata Bukai Ovát Disz Art zenei tanszék zongora szakán végzett sok éves munkájáért tüntessenek ki. Minden tanárnak a sok éves munkájukat köszönjük, valamint a további munkájukhoz sok erőt, türelmet és kitartást kívánunk. Április 20-án a Bagotai Kultúrház helységeiben került sor a Szlovák Vöröskereszt Ógyallai helyi szervezetének éves taggyűlésére. A meghívást elfogadta Ógyalla város polgármestere Magiszter Peter Závodszky, dr. Mária Hamranová alpolgármesterasszony, az Ógyallai Városi Tanács tagjai, az Ógyallai Önkéntes Tűzoltóság képviselői, véradók, valamint a helyi szervezetek tagjai. Az éves taggyűlést a szervezet elnöke vezette, Anikó Pavlíková mérnök. Beszámolót a szervezet tevékenységéről Peter Vojtek alelnök ismertetett. Minden résztvevő meghallgatta az elkövetkezendő időszak tervét is. Rendszeres véradásra, egészségügyi témájú előadásokra kerül sor. Ógyalla város polgármestere értékes szavakkal fejezte ki elismerését a munkáért, az idősek, gyermekek, betegek, rászorulók megsegítéséért és a véradások rendszeres megszervezéséért. Valamint köszönet illeti az összes véradót, akik évente többször választják a vér adományozását. Elmondta, hogy a Komáromi Vöröskereszt kiváló együttműködésének köszönhetően a város egy automata defibrillátort kapott, amelyet már elhelyeztek az egészségügyi központ épületében. Ezáltal a városi rendőröket a használatára fogják kiképezni. Remélhetőleg minél kevesebbet kell majd használni. Az elnökség köszönetet mondott mindenkinek, aki önzetlen segítségével hozzájárul az éves találkozó előkészítéséhez.
Hivatalos rész végeztével jöhetett a kötetlen beszélgetés finom és bőséges frissítők mellett. Mindenkinek a legdrágábbat, az egészséget kívánjuk! Všetkým týmto aktívnym členom patrí veľké poďakovanie, ale náš spolok bez aktivity a podpory a iniciatívy našej predsedničky Anny Pavlíkovej nefungoval tak, ako funguje. Takže Anika, ďakujem za to. Ďakujem za to. Van zenei, táncos csoportod, zsonglőrködsz, bűvész vagy akrobata vagy, esetleg más rejtett tehetséged van. Itt az ideje, hogy megmutasd magad. Ne rejteges tovább, gyere el az Ógyalai Kulturális Napokra. Amatőr csoportoknak és tehetségeknek is teret adunk, akik június 28-án, pénteken 19 óra 30 perctől 22 óráig felléphetnek a VMK előtt. Információkért a 0917 741 512-es telefonszámot hívják, vagy a kultura@hurbanovo.sk címen érdeklődhetnek. Jelentkezni június 10-ig lehet.